Sziasztok srácok, a mai videóban filmfejrezni fogunk. Én Csongi vagyok, 11 éves. Belé léptem. Öltöztessünk skin. Nem, öltöztetni kellene. 24 másodperce megyik. Mondjunk. Melyik legyek? Megveszem ezt a skint. Na, öltöztessünk fel. Legyen ez. Menjünk a csért. Remélem, hogy nyerünk. Nyertünk. Ez az. Nem éreztek, nem adjuk be egy gyógyítort. Kösz barát, hogy életet adsz. Még egy kéne, és akkor lenne egy nagy észünk. Szinte ész! Fenébe is. Ezt kidobom. Egy le van vadászva. Ez az! No! Engedj ki te!
fenébe. Ez verék lesz, érzem? És miért teszik ilyen gyors rossz puskát ember 800 lové java? Rohadjál át! Nekik egynek. Na jó. És megkapjátok a magatékét. Megölöm őket, kinyírom. És a 4 liláig meg ők is. Jós, nagy pofába vágtam a félszémet. Ez az. Puff. Jó, kicsit szegény vagyok, de nem baj. Na, nettem nekem gatyába repült. Elment, ilyenkor megyek. Menjünk ki külön. Kijöttem nettért. 18. Meghaltam. De mondtam, látod, már maradjunk már. Nem 10. Már megmondtam Szabikát. De mit? Nem 19. De mi Szabika? 9 meg 9. 18. Mennyi Zoli? 9 meg 9, 18. Ja, úgy értettem 14. De hogy? 9 meg 9. 20 meg 20 mennyi? Ha 40. nem. 40. És 9 meg 9, az 18. De 10 meg 10, az 20. Az 20. 9 meg 9. Ha 18. Hogy? Nem? 19. Akkor nem? Akkor 19. Úgyhogy 10 meg 9. 8 meg 8 mennyi? 16. 16. Mennyiért meg egy? Na én felteszek neked valamit, jó-e? 6 szor 6. 6 szor 6. 12. 6 szor 6. 6 meg 6. Nem 6 meg 6. 6 szor 6. Ja, lasszú. 6 szor veszel a 6-ot. Nem tud. Nem szor. Dulamaku, dulamaku. Tudod, na Zolika, tudod-e? Megbánjátok még. 500-ból elszűnt Bejön. 400-ból 300. Hát ilyen akkor nincs. Hát nulla. 400-ból Hát a 300-ból hogy veszel rá 400? De Polont vagy Szabika. 300-ból elvesz 200. 200-ból 100. Hát úgy nem jó beszél. 100-ból leveszek. Ha nem jó beszél. 100-ból leveszek. Nulla. Ha nulla. De minek
szószpály. Na Zolika, azt nem meg. 32 meg 32 mennyi, na? De most nem Ne, 100 vagy 30, jó, már hogy De menjünk vissza az ember. Én nem akarok, hát szenvedését. Hát lehet. Én visszalépek, de megyünk csak így De dolgos. szenvedés lesz. Bogyas. Én a 4-es nem vagyok. Én nem ám, de ha 4-es Nem nem. jövünk vissza többet soha életbe tőle vissza. Mit csinálsz a Szabika? Dindirálok. Meglelöktelek, meg. Gyere Sem a a- Szabika. Ó, Dindi. Akkor kinek kitjük? Mit? Akkor így. Az nem érdekel, hogy mennyit barátaim megölik előle. Megnézem, ha mennyi örökül szólni. Igen, nézhetem. 2 perc. Zolika, maradjunk ott. Nézz! Hol? Azéhez. Gazdagnak. Nem. Azon a Roblox-on. Hát 2 perc. De no. Ezt akkor 58-at mutat, akkor már kész. Na. Már mindegy. Nem. De egyik is... Ez az. 2000. Na, vége a videónek. A Robloxban mikor lesz az event, akkor jelentkezek. De miért nem tudjuk megmondani? Na, sziasztok! Az eventkor jelentkezek.